Jó estét kívánok! Kik voltak a Lenin fiúk, és milyen atrocitásokat követtek el 1919-ben? Mit tudunk az őket irányító vezetőkről, például Szamueli Tiborról? Egyáltalán mit tudunk ma biztosan a tanácsköztársaságról, és mi az, amit újra kellene tanulnunk a 133 nap történéseiről? Ez a mai Ez itt a kérdés adásában, ezt vizsgáljuk meg vendégeinkkel. Köszöntöm a stúdióban Szakály Sándor történészt, a Veritas Történetkutató Intézet és Levéltár főigazgatóját. Üdvözlöm a nézőket! Bíró Aurél történész, Budapest Főváros Levéltára főlevéltárosát. Jó estét kívánok! Alexa Káro irodalomtörténészt és Stefka István producert, kreatív rendezőt, a Pesti TV program igazgatóhelyettesét, akinek Szamueli Tiborról készült filmjét az M5 mutatta be. No, ebből nézzünk meg most egy részletet. A proletariátus arra használja majd fel politikai uralmát. Munkás forradalom. Még mit nem? Szabadság, egyenlőség, testvériség, új világrendet építünk! Megjelent a Vörös Újság! A kormány 22 bolsevikot szabadon engedett! Megkezdődött a munkások felfegyverzése! Szenzáció! Csinálj végre rendet! Bármilyen eszköz bevethetsz. Az ellenséget meg kell semmisíteni. Erre minden percben készen kell állnatok. Cserny? Sötétedés után indítjuk a letartóztatásokat. Egy különítményes, egy politikai nyomozó, 4 vörösőr és a sofőr alkotja majd a csapatot. Így megfelel? Mindet likvidáljuk. Mit jelent ez, Béla? Végre szabad kezet kapok? Azt. Szóval most ebben az adásban a vörösőrökről beszélünk, a vörösőrségről beszélünk, a Lenin fiúkról beszélünk, nyugodtan mondhatjuk, hogy kommunista terrorcsapatokról beszélünk, és a vörös terrorról beszélünk. De mielőtt belevágnánk ebbe a beszélgetésbe, én mégiscsak azt kérdezném vendégeimtől, hogy eleve az eszme volt rossz, ugye amit Marx lefektetett a kommunista kiáltványban, az osztályharc elmélete, vagy pedig csak egyszerűen ezek a, hát mondjuk, hogy fiatal emberek, de úgy is fogalmazhatunk, hogy gyilkosok, valahogy túllőttek a célon. Dzerzsinszki, amikor megfogalmazta a mondatát, hogy nem azt kérdezzük, hogy mit tettél, hanem csak azt kérdezzük, hogy ki volt az apád meg az anyád. Akkor Marx szellemében cselekedett, és ez így volt rendben, mert ezt kívánta az eszme, vagy pedig kicsit pestélyesen szólva túltolta a biciklit. Alexa Károly. Nagyon nehéz a történetnek az értelmezése. Mitől lesznek az események úgy, hogy vannak? Utólag okosak tudunk lenni. Mindenesetre a kérdésre válaszolva röviden, azt hiszem, hogy gondolom, és azt a tapasztalatunk most már a 20. századnak a végérlése után, hogy az osztályhoz elmélete, tehát magyarán mondva, ki hogyan fér hozzá a termelő erőkhöz, annak azért folyt a küzdelem, az eléggé szimplán leegyszerűsíti a történelmi fejlődéseket, változásokat. Tehát sok annyi fajta eleme van a történelmi mozgásnak, annyi változatlanság van benne, annyi különös vonása van. Annyira időnként annyira nyilvánvaló, hogy valami fajta egy szűk csoportnak a szinte rögeszmis elkötelezettsége tud olyan hatalmat változás létrehozni, ami korábban elképzelhetetlen volt. Gondolom Magyarországon sem a lentebbi rétegeknek a kíméletlen harca a termelő erőkért hozták létre 18-19-et, hanem más eszmék is működtek ebbe. Ahogy ugye Leninnek nagyon nagy szellemi munkájába került, hogy elhitesse magával, meg a közegével, hogy az orosz forradalmat, a szovjet forradalmat, azt miért éppen a legszegényebb országban sikerült kirobbantani, ahelyett, hogy a legfejlettebb tőkés országban lett volna létre, a marxi intenciónak megfelelően. Itt valóban azt hiszem, hogy az eszméknek nagyon fontos szerepük volt, és nem csak a marxistáknak, hanem sokkal korábbiaknak is. Itt, aki megnézi a 19. századnak a magyar és nem magyar történelmi elméletíróit, az pontosan tudja azt, hogy itt végig szinte, kivéve a francia forradalomtól kezdődőleg, szinte máshol sem folyik szó, mint hogy lehet-e világot építeni azoknak az eszméknek a jegyében,
tehát amit a francia fordalom kitalált, vagy megfogalmazott, a szabadság, a testvériség és az egyenlőség eszmények jegyében. Pedig kizárják egymást ezek az eszmék. És azt tapasztaljuk, és ennek egy eklatás példája 19 is, hogy ahol egyenlőség van, ott a szabadság kicsit nehezen működik, és vice versa is. Ugye az elemi példa, minél több az egyenlő ember egy társadalomban, annál kevesebb, aki kilóg közülük. Mikor van igazából az egyenlőség? Ha csak egy ember lóg ki a plebszből, akkor be diktatúra van már. Na hát én hadd idézek pár dolgot itt a kommunista kiáltványból. Ugye Marx írja ezt, erőszak hátán egyébként. Azt mondja, a proletariátusnak le kell rombolnia minden eddigi magánbiztonságot és magánbiztosítékot. Azt mondja, a proletariátus nem egyenesedhet fel anélkül, hogy levegőben röpítse a hivatalos társadalmat alkotó rétegek fölött emelkedő egész fölépítményét. Azt mondja, a proletariátus nyílt forradalomban tör ki, és a proletariátus a burzsoázia erőszakos megdöntésére alapítja uralmát. A kommunisták nem titkolják nézeteiket és szándékaikat, nyíltan kijelentik, hogy céljaik csakis minden eddigi társadalmi rend erőszakos megdöntésével érhetők el, reszkessenek az uralkodó osztályok egy kommunista forradalomtól. Ugye ez az eszme. Csak jelzem, hogy Marxnak 6 méteres szobrot emeltek nemrég Nyugat-Európában. Na, szóval a kérdés még mindig ugyanaz, Alexa Károly már elmondta. Aki ezt mondta, az nem egy proletár volt. Nem az nem szerint fejlődés alapján jött létre ez a gondolat, hanem ő valami más teóriák alapján gondolat. Igen. Mondjak? Igen. Nem én vagyok a történész. A történészt is kérdezzük. Igen. Tehát én arra gondolok, hogy ugye a kommunizmus kísértette járja be Európát. Ez volt, ami tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy kicsit megremegtette azoknak az embereknek a lelkét, akik változást akartak. De ez a változás hogyan történt? Én úgy gondolom, hogy Marxszal, Engelszel együtt egyfajta aknai munka is folyt, méghozzá olyan akna munka, hatalom megszerzésért való munka, ami a szabadkőművességben fejeződött ki. A szabadkőművességnek óriási szerepe volt ezeknek a forradalmaknak a kirobbantásában. Itt akár ugye lehetett volna Németország is a változás és a forradalom kulcs, hogy a Karl Liebknecht vagy Rosa Luxemburg, meg az összes többi őrültnek a szerepvállalása, de ott azt kell mondanom, hogy ott valóban erősebb volt a polgári kötődés, mint mondjuk Oroszországban. Viszont a 1919-et azért azt nehogy azt képzeljük, hogy Európa egyik legerősebb hadserege, ugye a magyar hadsereg volt, a monarchia hadserege, ebben magyarok is ugye jelentős szerepet vállaltak, hogy az csak úgy véletlenül összeomlott. Tehát nem kellett Linder Bélának az egyetlen mondata, hogy nem akarok katonát látni. Itt sokkal többről van szó, itt évtizedek, a kiegyezés, vagy még előtte elindult egy olyan láthatatlan aknamunka a magyar történelmi Magyarország, az ezer éves Magyarország ellen, ami példátlan, és ebben óriási felelőssége volt azoknak a politikusoknak, akik engedték, hogy ez az eszme áramlat, ez ilyen szabadon bejöhetett, és nem volt válaszuk. Tehát itt akár gondolok Tisza Kálmánékra, Tisza Istvánra, de egészen a kiegyezéstől, tehát hogy ami persze nekem is nagyon szimpatikus volt, hogy ez egy alapvetően egy szabad elvű, kormányzat indult el a kiegyezéskor, de ez a szabad elvűséget nagyon mocskos liberalizmussá változtatták, és ez lett a legnagyobb bűn. No, hát akkor még visszatérnék ide az alapkérdéshez, hogy az eszme eleve rossz, Marx alapvetése rossz az osztályharcról, vagy pedig itt a későbbi utódok kicsit túlfejlesztették ezt az eszmét. Én azt gondolom, hogy ez a bizonyos alapvetés Marx részéről megalapozta azt, amit az utódok megtettek. Tehát én nem látok e között olyan nagyon nagy különbséget, az idézetekből sok mindent pontosan lehet érzékelni és látni, legalábbis ez az én véleményem, és azt hiszem egy olyan képet rajzoltak meg, vagy fogalmaztak meg Marx, vagy ugye hozzászoktuk tenni Engels, aztán később jött a Lenin, egy időben illet hozzátenni még Sztálint is, és akkor ugye ez lemaradt a
négyesből, a későbbiek folyamán másokok miatt, de én azt gondolom, hogy egy olyan eszmét és egy olyan rendszert próbáltak fölépíteni az eszmei rendszeren és a gyakorlati rendszeren, amely életképtelen volt. Életeken át, mármint az elvett életeken át föl lehetett építeni ezt a rendszert, és ez a rendszer egy idő után maga alá temette önmagát. De ha belegondolunk, hogy ez közel 100 esztendőt jelentett, és ha megnézzük, hogy ma úgymond a marxisták, vagy a neomarxisták sok minden elnevezéssel futnak, hol találnak igazán táptalajt, vagy hol próbálnak gyökeret verni? Ott, ahol a marxi eszméket soha nem próbálták átültetni a gyakorlatba. Tehát ott, ahol egész más lehetett egy kommunista párt Franciaországba, Olaszországba, ahol 1956 magyar forradalom, és bocsánat azért a kitérőért, ébresztett rá nagyon sokakat arra, hogy ez egy olyan rendszer, amit nem lehet működtetni. Most ezeket elfelejtették 40-50, illetve most már 65 év után, ha 56-hoz kapcsolódunk, és jönnek újra ezek a gondolatok, és azzal egyetértek, hogy ez a három, vagy egyenlőség, testvériség, szabadság, ez rendkívül jó, de mindig vannak egyenlőbbek. Ezt már megírták és megmondták jóval korábban, tehát azt gondolom, ezen nem érdemes ilyen értelemben gondolkodnunk, hogy mennyire egyenlő valaki, és az az elmélet, vagy az az elv, amit megfogalmaztak, az a gyakorlatban megítélésem szerint átültethetetlen, mert az átültetés, ha most 19-re utalunk, és Samuelékre, akiknek a neve már elhangzott, akinek elhangzott a neve, akkor nézzük meg, hogy ők azt a bizonyos, én így mondom, gyilkosságról felhívást a kommunista kiáltványból magukévá teszik-e, és ez alapján működnek-e. És ha igazam van ebben, nem biztos, hogy igazam van, de én így látom, akkor a szellemi vagy az eszmény megalapozásnak van egy gyakorlati kivitele, és a gyakorlati kivitele és az elmélet szorosan kapcsolódik, tehát nem lehet azt mondani, hogy Marxék tiszta eszmét hoztak, még csak eltolták a többiek. Én azt gondolom, amit ők megfogalmaztak, annak a kivitelezése 1917-ben Oroszországban, és itt tovább a különböző kelet- vagy közép-európai országokban próbált sikert aratni, de ez a sikert aratás ugye emberek tízezreinek, százezreinek az életébe került, ha nem is Magyarországon. Hát igen, de azért Magyarországon is emberéletekbe került. Bíró Aurélt kérem most arra, hogy nézzük meg, hogy Magyarországon pontosan mi történt. Ugye itt vörös terrorról beszélünk, amikor vörös terrorról beszélünk, akkor Lenin fiúkról beszélünk, vörös őrségről beszélünk. Voltak éppen a Lenin fiúk, ők egy terrorcsapatként nevezhetők, vagy így határozhatók meg? Így van, hát maga Cserny József íratta ki, hogy politikai terrorcsapat a Batthyány palotára, de menjünk vissza egy kicsit időbe, és talán még az őszi rózsás forradalomhoz mennék vissza, mert a tankönyvek még a mai napig úgy írják, hogy egy vértelen hatalom átvétel volt, hol az egyik kollégám kikutatta a mentőknek a jelentéseiből, hogy a részek katonák lövöldöztek, embereket öltek meg nem csak a fővárosban, hanem vidéken. És hogy eljussunk Csernyihez, Kumbéla közvetlen környezetéhez tartozott, ugye a Szovjet-Oroszországban egy agitátor képző nevelik át, és 18 végén jön haza, még azt is el kell róla mondani, az első világháborúban, mint tengerész harcolt, egyébként a foglalkozása bőrmunkás. Hazajön 18 végén, még a Károly Mihály van hatalmon, és a Visegrádi utcai pártháznak látja el a fegyveres védelmét. És hamarosan, ahogy a tanácsköztársaságot kikiáltják, már ott látjuk, hogy fönt a várban létrehoz egy matróz különítményt, ez a mai hadtörténeti múzeum, akkor Ferdinánd vagy Nándor laktanyának hívták, 40 fővel és 3 helyiséget kapnak erre a célra. Majd hamarosan április elején, 19 április elején már a Batthyány palotában látjuk őket. A maga palotát Vágó Béla és Gábor Mózes rekvirálta. Hát gyakorlatilag ez egy főúri palota volt, amit elvettek a tulajdonostól. Terész körút, nem tudom, hogy a 6. kerületben mindenki járt, ez a mai anyakönyv házasságkötő terem található itt. 200 főt helyeznek el, és már az elején, amikor felveszi az embereket, ezek általában hadviselt emberek voltak, kemény fizikai munkások, tehát vas- és fémmunkások. 4 év háború után. Így van, és ráadásul még azt is kikötötte, hogy barna szeműeket kell fölvenni, mert a kék szeműek tolvajok. Tehát ezt így mondja, tehát ez már maga egy ellenmondás. És általában ajánlás útján kerültek ide ezek a személyek,
Azt kell tudni, hogy a pincében helyezték el a muníciót, majd az udvaron pedig az ágyukat, az aknavetőket, 10 személyautójuk volt, 12-13 jármű, plusz ehhez köthetően még a lőszereket is, tehát egy teljes fegyver arzenálra rendelkeztek akkor, amikor szükség volt minden fegyverre a frontra, hiszen a románok fokozatosan haladtak délről Budapest irányába. És a másik dolog, hogy ő az elején kikötötte, hogy itt burzsúj vérnek kell folyni. És akkor jöttek ezek a hagyományos kijelentések, hogy angolosan kell távozni, a félangolosan Gajdeszba küldeni az illetőt, tehát főleg a főurakat, főleg a jómódú polgárokat, de látjuk vidéken, hogy ott viszont az egyszerű parasztembert, a zsidó kereskedőt ugyanúgy fölakasztották, mint a papot. Tehát itt nem volt kivétel, nem számított a származás, mindenkit likvidáltak, és a magyar történelemben először ekkor lövik az embereket a Dunába. No, Samueli Tiborról készített filmet Stefka István. Hogy kerül Samueli ebbe a képbe? Ki ő valójában, honnan jön? Hát tulajdonképpen ő ugye egy nagyváradi fiatalember, aki szóval a Galileai körnek a tagja, ott ismerkedik meg, és az újságnál ott ismerkedik meg Ady Endrével. Ő nagyon büszke erre, de ismeri Kun Bélát is. Aki szintén valahol ott volt. Újságíró volt, ugye? Szintén. Hogy mondjam, alapvetően úgy néz ki, hogy ez egy ilyen kis szelid újságíró, igaz, hogy bűnügyi rovatnál van, de különösebb vizet nem zavar. Az érdekesség is, ezt próbáltuk a filmben ugye bemutatni, hogy hogyan válik egy viszonylag visszahúzódó, különösebben nem tehetséges újságíró gyilkossá. Hogyan? Hát ez az, szóval ehhez kellett ugye egyrészt maga ez a közeg, a Galileai kör, ami önmagában nem mindenki lett abból gyilkos, ugye tartoztak oda például Kassák Lajos, vagy pedig abban Nováktól kezdve, tehát azért ott voltak olyan emberek, akiket el lehetett fogadni, de mondjuk Lukács György is a filozófus, És népbiztos, személyesen is részt vett gyilkosságokban, 6 embert például kivégeztetett. Tehát én azt nem mondanám, hogy a szovjet hadifogság volt az egyetlen egy olyan alapdolog, hogy ezek az emberek átváltoztak, tehát akár Kun Béla, vagy pedig Vágó Béla, vagy Samueli Tibor, akik fogságba, és utána ugye kiemelték őket a szovjetek. Minden esetre eléggé különös, hogy ezek az emberek kapcsolatba kerültek Leninnel. És Lenin nagyon-nagyon sok pénzt adott, nem a saját zsebéből, hanem azokból a pénzekből, amik külföldön kaptak. Különböző multinacionális erőktől, bankároktól, itt a Rothschildoktól kezdve Warburgon át nagyon sok pénz jött, még Svájcból is jöttek pénzek. Milliókkal, sok-sok millió, most én nem tudom, ezt abban az értelemben dollárral rendelkeztek, a magyarok is kaptak ebből a pénzből, hogy csináljanak forradalmat, és... Még a sztrájkolókat is meg tudták fizetni, ugye nem csak a sztrájkolókat. De ahhoz, hogy ez megtörténjék, amit nyilván majd a történészek jobban el tudnak mondani, Szakály Sándor vagy minden, hogy érthetetlen, hogy nem csak az, hogy a hadsereg összeomlott, hanem azt, hogy az a politikai elit, amelyik alapvetően jól irányította az országot, hiszen aranykornak nevezték a monarchia korát, hogy ez a politikai elit hogy nem tudott ellenállni, és hogy nem tudott szembeszállni. Igaz, ezekhez árulók kellettek, és a magyar történelem sajnos mindig tele van árulókkal. Igaz, hogy kisebbségben, de azok az árulók nagyon komoly
bajokat tudtak elintézni. Azt hiszem, hogy az Alexa Károlynak kell most csatlakoznia, mert itt van egy kielemzendő kérdés, az, hogy hogy lesz egy, mondhatjuk, hogy kicsit idealista fiatalemberből, aki nem sok vizet zavar egy bűnügyi tudósítóból, egy véreskezű gyilkos. Hogy az eszme hogy tud benne dolgozni, vagy a közeg hogy tud benne dolgozni, mi történik ilyen? Itt elhozott egy fontos név, Lukács Györgynek a neve, akit is azért hoznék újra szóba, hogy ezt a százszor emlegetett front tevékenységi tizeddel is, stb. Előre hozzam. Valóban az mentetett el a dolog, hanem a teória és a népírtásra összefüggéséről. A megfelelbezhetetlen igazság gondolata? Igen. Az, hogy a doktrinér ember, akinek az elv, az eszme egy rögeszmévé válik, és azért mindent föl kell áldozni. Ugye örökt írem, hogy az eszmének a tisztaság és szépség jegyében jogon van-e a bűnt elkövetni. Ez a Lukács örök mániája volt, fiatal korában legalábbis, és ez végül is minden nagy diktatúrának az alapkérdése, ha az egy ilyen, valóban ilyen tiszta eszmé alapon indul el. Van egy nagyon híres régi magyar regény, nagyon híres, ki tudja már mennyire híres, Kemény Zsigmondnak a Köztkép a Keddély Látatárán című könyve, amely ezt a teóriát, ezt a gondolatot fogalmazza meg. Ott van egy jelenet, ahol a francia forradalomban beágyazott hősök, meg egy szoba látszódik, ahol képek vannak a falon. Az első kép egy Pizarro nevű úri, aki ilyen honfoglaló volt Dél-Amerikában, aki megsütögette az indiánokat, mert nem akartak úgy üdvözölni, hogy a katolikus egyház ezt mondja. A második mondjuk az Robespierre, aki másként gondolta el mondjuk a népboldogítást, mint ahogy. És ez így megy szépen tovább, és az egész 19. századnak az anarchizmusa. Csupa ilyen fenti, ő Kropotkin gróf, ugye? Vagy herceg volt? Herceg volt. Ugye hát ő se a szegénység vitte rá a fordalmi eszmék, hanem az elgondolás, és ennek a népboldogítás jegyében minden eszköz megengedett. És akkor jön egy olyan pillanat, amikor az ország felbújtul, egy háború elbukik, széthullik minden, az állam, az egész rezon szétmegy, és akkor ezek az emberek megkapják maguk területét, rácsatlakoznak mondjuk azok a lumpen emberek, akiknek most van terük a politikára, és onnan kezdve aztán valóban népírtás folyik. Láttuk 45-ben Magyarországon is, valóban volt egy olyan csak példa, olyan lendület az emberekbe, hogy vége a háborúnak, hogy építsük újra, kezdjük el, és erre az indulatra rárakódik az a mérőjövő, sehonnan nem jövő népség, amelyeket aztán persze a szovjet szuronyok támogatnak, ahol éppen kellett. Igen, no most akkor nézzünk meg egy 1959-ben készült filmet, pontosabban annak egy részét, mely a tanácsköztárságról szól, mondom 59-es, de korabeli archív felvételekkel szól a tanácsköztárságról. Az 1919. május 1-i ünnepség megszervezésében Szamueli Tibor is oroszlán részt vállalt. május 1-e. Az első boldog szabad munkás ünnep Magyarországon. Felvonulókkal együtt ünnepelt Kun Béla, Szamueli Tibor és a tanácskormány többi vezetője is. És míg szerte a városban, a tereken és a ligetben dalol, táncol, ünnepel a felszabadult munkásság, a kormányzó tanács ülésén a jobboldali szociáldemokraták az imperialista támadás által veszélyeztetett tanácshatalom feladását követeli. De a kommunista népbiztosok, elsősorban Szamueli Tibor, leleplezik az árulást, és mozgósítják a proletariátust Magyarország megvédésére. Na hát persze idilli képsorokat láthattunk, de nézzük meg, hogy mi volt a képsorok mögött. Ugye 1959-es film, nem véletlenül mondtam el, hogy 1959-ről van szó, nem várhattuk el abban az időben, hogy valamiféle reális elemzés jöjjön majd a tanácsköztársaságról. Mi történt ezekben a napokban? Tudjuk-e most, hogy mondjuk akkor hány halottnál tartott a vörös terror?
Megmondom őszintén, én nem tudok pontos számot mondani, hiszen a vörös terror, legalábbis én így látom, egy kicsit, ha szabad így fogalmazom, később ültetorát. 1919. május 1-re még ugye gyakorlatilag ott tartunk, hogy a szerveződő csehszlovák állam, illetve a román királyság csapatai támadják meg Magyarországot, és annak a hadseregnek, amikor még keleti hadsereg a neve, illetve vörös hadseregi alakítják át nevében, annak lenne feladata, hogy a románokat megpróbálja visszatartani, de hát ugye ez eddigre nem sikerül, mert ekkora már eljutnak a Tiszáig, és aztán május 1 után, ha nem tévedek néhány nappal, Samueli Tibornak már valóban komoly szerepe van Szolnokon, Abonyba és így tovább, a gyilkosságok végrehajtásában, illetve megfogalmazásában, bármint az ítéletek megfogalmazásában, hiszen Samueli gyakorlatilag teljhatalmat kap a hadműveleti terület mögött. A másik pedig, amikor megnéztük ezeket a filmkockákat, a korabeli archív felvételeket, akkor láthattuk azt, hogy egy egész más Budapestet próbálnak, hogy így mondjam, fölépíteni. A fölépítés akkor még olyan szintű rombolással nem zajlik, hogy mondjuk a szobrokat ledöntik és így tovább, hanem egyszerűen... Azt mondja 45 után. Az 45 után, de ekkor szépen, hogy bedeszkázzák, egész más lesz a Hősök tere, Marx Engels szobrát állítják föl, azt hiszem Gipsből vagy valami ilyen ideiglenes megoldást találnak. És ugye vörös drapériával le... Persze, amit lehet, az vörös drapériával... Tehát a királyok szobrait vörös igen, eltüntetik a Hősök terül az uralkodóknak a, uralkodóknak a szobrát. És a másik egyébként hozzá kell tenni, hogy a magyar filmvilágból és a sajtóvilágból is nagyon sokakat, ha szabad így fogalmazni, presszióval az utcákra kényszerítenek, akiket aztán 1919 után, 1920 körül meg kell magyarázni, hogy miért mentek oda, de ezt mindenki érezte, mert az illető, aki megkérdezte esetleg, ő is rá volt kényszerülve arra, hogy oda menjen. De a dolognak az a lényege, hogy Samueli fölhatalmazást kap, és gyakorlatilag ő a hadműveleti területek mögött bármit megtehet. És amit itt Stefka István egy filmjében is elhangzik, amikor azt mondja, hogy minden eszközt bevethetek? És minden eszközt bevethetett Samueli Tibor, és azért mondtam én itt ugye Szolnokot, Abonyt és azt a területet, ahova a román csapatok ugye eljutnak, és ahol a vörös hadsereg, a nevében vörös hadsereg, ugye kénytelen meghátrálni, és a Tisza vonalát gyakorlatilag a románok teljes mértékben elfoglalják, és Samuelék, illetve a tanácsköztársaság vezetőnek egy része, ugye mindenben az árulást és nem tudom mindent keres, és ha 59-ről van szó, azért itt elhangzott egy érdekes dolog, a jobboldali szociáldemokraták. Ugyanis a kommunistákkal együttműködő szociáldemokraták, mert vannak szociáldemokraták, akik nem működnek együtt a kommunistákkal, és elhagyják az országot, vagy ha szabad menni, visszavonulnak a politikától, azok 1940 évvel később, már 1900 viszonyítva 59-ben sem voltak még elfogadott személyek. Egyébként hozzá kell tennem, hogy a kormányban lévők, vagy bocsánat, akkor kormányzó tanácsban lévők, bár ez a kormány gyakorlatilag lévő, Bönbilmo sem egészen úgy látta a világot, mint Kumbéla és társai, de adott esetben nem a szociáldemokraták elképzelése, nekik is sok volt a terrorból. Nem biztos, hogy ezt én jól fogalmazom meg, bár Viró arról itt erősen bólogat. Tehát a szociáldemokraták egy más világot képzeltek, mint a bolsevik eszméken és a bolsevik, ma így mondanánk, kiképzésen átesett és Oroszországból visszatért egykori hadifoglyok, aki döntő többsége, ugye tartalékos tiszt volt, legalább zászlós volt, egy jobb esetben hadnagy, de különösebb katonai műveltséggel és háttérrel nem bírt. No, hát akkor nézzük meg ennek a konkrétumait. Jó, hogy mit jelentett az, hogy minden eszköz megengedett? Tehát konkrétan miről van szó? Abonyban, Szolnokon, és aztán így tovább az egész ország területén, ugye még Szombathely mellett, Gencsapátiban is van ugye egy ilyen lövöldözés, Orgovány, stb. És azt ne felejtsük el, hogy még augusztus 4-én, 5-én Dunántúlon még akasztanak. Tehát ez a 130 nap, ez kb. Budapesten igaz, de Dunántúlon már nem, mert még ott is akasztanak. Augusztus 4-e, 5-e, hát ez már a bukás utáni időszak tulajdonképpen. A kormányzó tanács tagjai igen elmennek, de a helyiek még ott vannak. Tehát már hogy a helyi terrorcsapatok, mert hogy vannak vidéken is. Nem biztos, hogy terrorcsapatok, hanem lehet, hogy a helyi közigazgatásnak a vezetői még akasztanak akár papot is, tehát ez benne van. És a sorsnak van egy furcsa iróniája, hogy Cserni csak augusztus 4-én fogják el Körmenden. És ráadásul még a vörös őrség még úgymond névleg létezik, mert ők tartóztatják le, és küldik vissza Budapestre. Úgy, hogy a négyen ülnek az autóba 8 revolverrel és 35 kézigránáttal. Tehát azért az elég komoly
fegyverarzenállal akartak nyugatra szökni. De visszatérve a kérdésére... Igen, a módszereket nézzük meg, hogy a van itt bármi, tárgyalás. Tehát vagy... nincs tárgyalás. Külön választhatjuk a Cserny-féle terrorcsapatot és a Samueli terrorcsapatot. Miért? Mert a Cserny emberei főleg a fővárosban jártak el, Samueli viszont vidéken. Van egy híres beszéd, amit Győrben mond el, azt mondja, a vértől nem kell férni, a vér majd tisztává tesz bennünket. Így van, gyakorlatilag azt kevesen tudják, hogy a Cserninek a csapatai 8-9 szakaszból áll, és ebből 4 körülbelül Samuelinél szolgált, kölcsönkérte, és volt, aki végig kitartott Samueli mellett. A vérengzésben viszont nem volt különbség, mert a szemkivágástól kezdve, a felakasztástól, amikor gúnyosan mosolyognak rajta, levizelik, tehát ebben nagyon nagy különbség nincsen. Tehát ez ami eddig az ország népe nem látott. Maximum az ember a fronton látott olyat, hogy egy aknától szétrobbant a test, de az egyszerű civil ember ilyennel nem találkozott még. És hát Kalocsán és Dunapatolyon is környéken, aztán 1919 júniusában ezzel minden szembesülhetnek az emberek, azzal, amikor az állapotos asszonnyal rugatják ki, úgymond a széket a felakasztott férje alól, azzal, hogy amennyiben ő megteszi ezt, akkor levágják. És amikor természetesen nem vágják le a szerencsétlen embert, akkor ez a nő szinte megőrül. Hát most gondoljunk bele. És van egy fontos elem, ugye kiket pusztítanak el? A parasztokat, polgárokat, ugye hát akik és a jobb, tehát az úrév embereket, akiknek valamifajta beágyazottsága volt a magyar időben, magyar életben. Akik pusztítanak, az akár, legyen most a Cserny is, de legyen mint például Samuel is, de igazából semmi közük nem volt ahhoz, ami Magyarország. A Tormány Cecilnek a Bújdos napja, de végig megy a városokon, az országon, vidéken is van Peste, ebben azt sugárzik, hogy aki utcát betöltik most, azok soha nem voltak itt sehol. Ezek honnan jöttek ezek? Kicsodák ezek? Igen. Idegen, rossz arcú, ez bonosz. A könyv, ami a kezemben van, Lázár Istvánnak a könyve, ez egyébként ugyanerről az időszakról szól? Igen, ez most az első olyan könyv, ami a kommunizmusról szól. A szerzője, Lázár István, annak idején az Állambiztonság hivatal Állambiztonságnál dolgozott, és vélhetőleg a könyv információnak egy része a saját szakmai hátteréből. De ez egy regény. Ez egy regény. Élvezetes regény, én nem olvastam bele. Szerintem nagyon jó könyv. Jó, akkor javasoljuk minden esetre megszerezni. Tehát Lázár István, a Vörös számú, érdemes megnézni, elolvasni akkor ezt a könyvet. Még annyit tennék hozzá, hogy ebben az időszakban ugye azt hirdették, hogy vallásszabadság van, holott a hittant betiltották, a nemzeti zászló, ugye ami, ha rajta van a címer, akkor egy szakrális jelképet látunk, be van tiltva, és a himnusz, aminek ugye a kezdő sora szintén szakrális, szintén be van tiltva. Helyette a Marseillaise kellett ugye énekelni. Ami gyilkolásra buzdít. Ami gyilkolásra buzdít, és egy érdekes eseményre hagy hívjam fel a figyelmüket, hogy a Krisztina városban volt egy körmenet 19 júniusában, először a várban volt, amikor ezt meggyalázták. Erre már a hívek készültek június 22-én, hogy itt is meg fogják a helyi kommunisták gyalázni, és való igaz, volt, aki arra buzdított, hogy az oltári szentséget le kell köpni. Sőt, volt olyan vörös katona, aki nem vette le a kalapját az oltári szentség előtt, ez már egy gyalázásnak minősült, és rátámadtak a helyiek, a hívek. Na most katolikus körmenetről beszélünk, de a tömegben találunk protestánsokat, és találunk izraelita felekezetűt, ráadásul az áldozat egy izraelita polgárunk, aki pont a himnuszt vezényli a tömegnek, és akkor lövi agyon egy vörösör. Ugye itt közben azért arról is akart valamit mondani az előbb. Azt szerettem volna mondani, hogy Budapesten is ugye nagyon komoly atrocitások voltak, gondoljunk csak arra, hogy a holland képviselő
párost, ugye apát és fiát belelőtték a Dunába, és valóban, amit mondtál, ez volt az első eset, tehát, hogy Dunába lődösik azokat az embereket, akik nekik nem tetszenek, és azon kívül a legkegyetlenebb módon végeztek például a parlamentben egy századossal, aki aztán kiugrott az ablakon, és ott halt meg a parlamentben. A parlamentben. Ott a Korvin Otto nyomozó csoportja az Országház épületében működött, de mondhatjuk a Mozdony utcát, amelyik most ugye, ha jól tudom, Kis János altáboron a utca, amelyik Feri Oszkár nevét, a csendőrség volt felügyelőjének a nevét viselte, hiszen Feri Oszkárt és két másik csendőrtisztet ott onnét vittek el, és a Dunába dobták. Nem egészen tisztázott, hogy a holttestüket, vagy még életükben, de minden esetre a Dunába dobták. Ez is meg aztán ugye hozzá kell tenni, hogy Korvin Otto gyakorlatilag Dzerzsinszkit vette példaképül, és a legkegyetlenebb Korvin Otto a legkegyetlenebb figura volt, szintén hasonlóan, mint a Samueli, csak nem volt ennyire nyilvános. Ő titkosan belső helyeken verték agyon az embereket, kínozták, vallották. Nem véletlen egyébként, hogy a Kádár rendszer alatt volt Korvin Otto laktanya, a Korvin Otto kórház, akkor azon kívül pedig, aki a Korvin Otto egységhez tartozott, azt büszkeséggel töltött el, tehát gyakorlatilag egy gyilkosnak a nevét viselte a rendőrkórház, a belügyi kórház és egy rendőr, hogy mondjam, zászlóalj, vagy nem tudom pontosan. És hát Samueli Tiborról is, hogy a Budapest belvárosában utca volt elnevezve. Nagyon sok, igen. Ezek is a Csernyihez köthető, hiszen tudjuk, hogy az említett szociáldemokraták fölháborodtak, hogy ők nem is tudtak, hogy van Budapesten terrorcsapat, és attól tartottak, hogy esetleg majd őket is ugye kivégzik, mint ahogy tették ezt Szovjet-Oroszországban. Előbb-utóbb nyilván sor került volna. Igen, így van, pontosan, és Böhm javaslatára felszámolják a Csernyiféle alakulatot, Gödöllőre le kellett menniük a teljes menetfelszereléssel, és egy részüket a frontra küldték, a maradékot, a 40-50 főt Cserny vezetésével az Országházba küldték, ott már ilyen politikai nyomozó váltak. Itt már közvetlenül Korvin Otto alá, tehát a belügyi népbiztonság politikai nyomozó osztálya alá kerültek, és júliusban őket is felszámolják, és akkor mennek a Mozdony utcába, a tanítóképző intézetbe, ahol elkövetik ezt a csendőrgyilkosságot. Ugye itt közben azért nagyon nehéz azt kihagyni az életünkből, hogy itt közben azért mégiscsak zajlik egy számunkra honvédő háború. Ugye azt persze tudjuk, hogy a Samueli féle társaság számára ez nem volt honvédő háború, hiszen amikor Kassát visszafoglalják az úgymond vörös csapatok idézőjelben, ugye mert hát azért itt a tisztikar és a legénység sem a vörös eszmékért ment harcba, hanem fel akarta szabadítani az országát, akkor ugye kiteszik a kassai polgárok a nemzeti színzászlót, levetetik velük és vörös zászlót tüzetnek ki. Hogy is volt az a mondat, hogy mi nem úgy szabadítunk fel benneteket, mint magyarok, a magyarokat, hanem úgy, mint proletárok a proletárokat. Hát és ennek lesz az a következménye, ugye, hogy össze kell hozni, ki kell találni a szlovák tanácsköztárságot, amelyik ugye nem egy egyszerű dolog, mert ahogy elhangzott itt az előbb, a felvidékre bevonuló magyar katonákat, az úgynevezett Vörös Hadsereg katonáit felszabadítóként és büszke magyarként fogadják, és hogy erre mondták azt, hogy döbbenten látják Kumbélai Kassán, hogy nemzeti színű zászlók lobognak, és nem vörös színű zászlók. Hozzá kell tenni azt is, hogy a katonák egy része és a tisztikar, bár ugye azt kell mondani, hogy volt tisztek, mert ugye kitalálták, megszüntették a rendfokozatokat és így tovább, tehát a tiszteket egyrészt választották, parancsnokoknak nevezték és így tovább, de hogy mégis legyen valami, ezért kitalálták ezt a kicsit humorosnak tűnő dolgot, hogy írásban és szóban volt őrnagyként, volt főadnagyként és volt alezredesként jelentkeztek, és erre volt egy történész kollégának egy története, talán egy kommunista népbiztos kapcsán, vagy egy hadügyi népbiztos helyettesel, aki bement az irodájába, és ott ült valaki az előszobába, és mondta a titkár nője, hogy XY elvtárs itt van, és nagyon szomorú, mert miért ilyen szomorú? Aztán azért, mert most május 1-én lett volna belőle őrnagy, ugye a monarchia időszakában meghatározott időben voltak a kinevezések magasabb rendfokozatban, és belőle már soha nem lesz az, mert ugye századosként megmarad, eltűnt el
vagy megszüntették a rendfokozatokat, és erre az a bizonyos népbiztos vagy népbiztos helyettes szólt a titkárnak, hogy tegyen papírt az írógébe, és lediktált, hogy Y volt századost, kinevezem, volt őrnagyja. És ezzel megoldották a problémát, de most itt nem ez a tehát dolog volt lényege. Volt előléptetés, és a dolognak az a lényege, hogy akik Stromfeld Aurél, mint a Vörös Hadsereg vezérkari főnöke által kidolgozott haditerv alapján visszafoglalják ezeket a területeket, ők úgy gondolják, hogy Magyarország számára foglalják vissza a területeket, míg a Tanácsköztársaság kommunista vezetőjének döntő többsége, mint a proletár testvériséget jellemzi, és nem számít, hogy ez nem nemzeti érdeketnek tekintenek. Tehát egy sajátos dolog, mert mondjuk azt, hogy honvédőháború volt, valóban az országot védték, de ha megnézzük annak a tisztikarnak a 90%-a később, a Horthy korszakban a meghatározó katonai elitet jelenti. Igen, a 1917-ben. Nem szabad elfelejteni Károlyi Mihály szerepét, ugyanis döntő szerepe volt abban, hogy a hatalmat átadta a bolsevistáknak. Neki nem volt ez kötelező, és ez még máig kutatási téma, hogy miért tette ezt. Nem adta el, István. Hát de átadta. Elzavarták. Hát nem úgy zavarták el. Jó, mindegy. Ez nyilván, hogy ezen lehet vitatkozni, de a lényeg az, hogy Károlyi Mihály, az mégiscsak azért, én a Herczeg Ferencet idézném, aki azt írta, hogy Károly Mihály úgy adta el Magyarországot, mint az a huszár, aki agyonlőtte a lovát, hogy ne kerüljön az ellenség kezére, és ő a bolsevisták kezére adta Magyarországot. A másik, ami Károly Mihályról a kapcsolatban, ugye neki szobra volt a parlament előtt, ugye a legutóbbi időkig. Károly Mihály volt az, arról csak csendesen megjegyzem, van még róla középiskola elnevezve, és igen, így tovább, szóval azért még Károly Mihály volt az, aki tárgyalt a szerbekkel, tárgyalt Benessel, a cseh elnökkel, tehát olyan tárgyalásokat folytatott, ami Magyarország szétdarabolására vonatkozott. Tehát én arra gondolok, hogy ezeknek az embereknek, az arisztokráciának ez a legrosszabb fajtája volt, ami viszonylag kevés volt, hál' Istennek, iszonyú károkat okoztak. És a másik, amit megint nem szabad elfelejteni, hogy az, hogy ez a kommün, ez a tanácsköztársaság, ez a véres tanácsköztársaság létrejött, ennek folyamodványa képpen igen durva lett ez a trianoni békediktátum. Nem vesztettük volna el a lakosságnak és területünknek a kétharmadát, ha ez nincs. Én azt gondolom, igaz, hogy az igaz, hogy közben már azért nem küldtek nekünk meghívót, mert a tanácskormány volt hatalma? Nem, azért, mert 19 tavaszára a tanácskormánytól függetlenül meghúzták a határvonalakat. Tehát a nagyhatalmak eldöntötték már, ott azon egyik kormány sem tudott, a tanácskormány sem örömmel fogadta. De ebbe a komcsik benne voltak, mert ha nem lettek volna ők, akkor ilyen durva, többféle békeszerződés volt, azért nem? Többféle békeszerződés, nem tudok a Magyarországgal kapcsolatban, egyféléről tudok. A másik pedig az, hogy... Tehát volt, amikor Kolozsváron húzták meg a határon nem, alatt. Békeszerződés, ilyen nem volt. Olyasmi volt. Nem. Hogy mondjak valamit? Demarkációs vonalak voltak, békeszerződés nem volt, és a demarkációs vonalnál az antant hatalmak mindig engedtek a román és a cseh igényeknek és a kéréseknek, és a románoknak gyakorlatilag az 1916-os bukaresti egyezményben a Tiszáig ígérték oda Magyarország. A csehek, akkor mi cseheknek, mert nem voltak csehszlovákok, hogy később sem voltak, azok pedig azt szerették volna elérni, Nyugat-Magyarországon legyen 80-100 km széles úgynevezett folyosó, ami összeköti Pozsony Zágrába. Na jó, de ha van hadseregünk, akkor ilyen mélyen nem tudtak volna behatolni Magyarországba. Hát gondolj bele, hogy Sopront hogy kaptuk vissza. Hát Sopront úgy kaptuk vissza, hogy az osztrák és a magyar fél leült Belencébe tárgyalni. Olaszokkal. Részben Bánfi Miklós külügyminiszter jó voltából, és az olaszok igen ezt a kérdést hozták, és hozzá kell tenni, hogy Nyugat-Magyarország helyzete, a magyarság lélekszáma mintegy 8-10%-ra tehető az elcsatolt területeken, egész más volt, mint a felvidék, Kárpátalja, délvidék, ahol 90 és 80, meg 90, meg 100%-ban voltak magyar települések. Szatmárnémetitől Királyhelmecig, Dunaszerdahelytől Szabadkáig, és így na jó, tovább. De ha van erős hadsereg, és ezt a kommün nem veri szét. Bocsánat, nem a kommün verte szét, a háborút az osztrák-magyar monarchia elveszítette, és a hadsereg szétesett. Egy olyan hadseregről van szó, amelyben gyakorlatilag a Magyar Királyi Honvédségben és a közösben, és ott vannak a románok, a szlovákok, a szerbek, a horvátok, és így tovább, akiknek nem volt érdekük a magyar állam és Magyarország fönntartása. Jó, most teszek ígéretet arra, hogy ezt megbeszéljük novemberben valamikor, amikor ennek nagyon itt lesz az ideje, de most menjünk tovább a Halál népbiztos a című filmben, tanulni lehetünk Kun Béla és Samuel utolsó beszélgetésének is. Most már így az adás vége felé, mely már előre vetíti a tanácsköztársaság bukását, nézzük meg. Félreálljunk, ez a végső véleményed?
félreállunk egy időre légyésznél, és majd újult erővel kezdünk harcba egy érettebb proletariátussal. Légy józan, autón hagyd el az országot. Az osztrák határnál sok a megbízható csempész. Velük illegálisan átlépheted a határt. Onnan már könnyedén eljutsz Szovjet-Oroszországba. Ott találkozunk, és folytatjuk a küzdelmünket. És ti? Mi? Irén. Mindig jó barátom voltál. Őszinte leszek, mi külön vonattal utazunk Ausztria felé. Az osztrák szociáldemokrata kormány menedékjogot biztosított a számunkra, de neked kifejezetten megtiltották, hogy átlépd a határt. Hogyan? Nem tehettem ellene semmit. Egyedül menekülj. Ne vigy Jolánt. Van egy elvtárs. Híres csempész. Ő át tud vinni a határon. Álnéven utaz. Így lesz. Akkor nem sokára találkozunk. A viszontlátásra. Na, akkor itt a végén a sorsok. Egy, Kun Béla. Mi van bele a tanácsköztárság után? Aztán a krími tatároknak szerzett eléggé sok... Kerületlen perceket, igen. Tehát ott vett részt mészállásban. Ez tízezreket jelent? Több tízezer halottat jelent? Én úgy tudom, aztán végül majd Sztálin megöli. Tehát vagonkérdés lett, ugye? Igen. A tatároknak az vagonkérdés lett. De igen, minden esetre azért... Samueli, hogy mondjam, ezek gyáva férgek voltak. Nekem az a véleményem, ugye állítólag öngyilkosságot követett el, mert ugye más mendemondák, de a filmben így van. Olyan természetrajz alakul ki a kommunista összetartásról. Bebizonyították évtizedek alatt, 100 év alatt, hogy mindig egymást elárulták. Tehát a bajtársiasságnak egy szikrája nem volt, de elárulták ugyanígy a nemzetet is. A hazát is. Tehát ez nem volt gond. Itt ugye azt láttuk, hogy Kun Béla elárulta Samuelit, a fegyvertársát. Samueli hogy hal meg végül? Hát úgy, hogy öngyilkos lesz. Tehát azt hiszem, hogy de öngyilkos lesz, vagy öngyilkos lesz. A határon? Van a határon, amikor átlépje az, úgymond az osztrák-magyar határt, hát, ami egy sajátos helyzet, akkor, hiszen akkor még más az osztrák-magyar határ, mert a birodalman belül. Ez a Wiener megvat, nem megvat, és ott amikor osztrák csendőrök őt igazoltatják, akkor egy nála lévő revolverrel, egy kis méretű revolverrel mellkasról lövi magát, és utána Samueli meghal. A temetésével kapcsolatban... Az viszont egy igaz történet, ez az izraelita temető, hogy a rabbi nem engedte, hogy abba a temetőbe. És savanyú kúton aztán eltemetik, és onnét is kihantolják. Több kétszer hontolták ki, és a végén a pecsenyédi erdőben valahol egy ismeretlen sírhelyen elföldelik. Tehát azért azt se tudjuk, hogy hol van. Nem lehet, tehát azt lehet látni, hogy ez nem faji alapon működött a kommün az 1919-es, hiszen nagyon sok zsidó embert, boltost, kereskedőt öltek meg, akasztottak fel. Ez fontos, amit mond, mert egyébként itt a terror csapatokban azért elég sok zsidó származású ember vett részt. Ez a vár gyakran elhangzik. De fontos, igen, de nem a történészek még jobban tudják, de itt nem erről volt szó. Itt azt, hogy az eszmét a legrosszabbra használták fel, és én azt is merem mondani, hogy ezek kiélték magukat gyilkolási vádban. Ez egy pszichológiai kérdés. Ezek az emberek nem voltak normálisak. Hát hogy lehet, amit Kun Béla is csinált, az is nem csinált más, csak gyilkolt. No, akkor azért nézzük meg, itt van még egy szereplő, Rákosi Mátyás, aki azért szerepel már a tanácsköztársaság idején. A Vörösőrség parancsnoka, vagy helyettes parancsnoka? Volt Vörösőrség parancsnoka, és volt népbiztos helyettes is. Egyébként azért a Vörösőrségről egy picit le kéne hántani ezt a dolgot, hogy csak vörösök voltak, mert egyébként a Vörösőrséget a volt rendőrségből
és a csendőrségből állították föl. Természetesen politikai megbízottak vannak mellettük, és természetesen vannak, akik soha nem voltak sem csendőrök, sem rendőrök, és 1919. augusztusában pillanatok alatt ezek a úgynevezett vörösőrök visszavedlenek. Ez egy a rendőrségnek és a csendőrségnek egy sajátos kiváltása. Szolgálatra kötelezték egyébként a hivatásos állományt is, ugyanúgy, ahogy a katonák esetében a cseh, illetve a román támadást követően, de amikor a Felvidékről megtörténik a visszavonulás, akkor jelentősen bomlik a Vörös Hadsereg, és a tisztek tömegesen jelentenek beteget, lépnek ki a hadseregből, és ugyanez vonatkozik erre a bizonyos vörösőrségre. Én azt gondolom, hogy a vörösőrséget nem tekinthetjük ugyanolyannak, mint a Cserny vagy Samueli féle, és nyugodtan mondjuk terrorcsapatokat, hiszen önmagukat nevezték így, tehát nem az utókor aggatta rájuk ezt a jelzőt. De egyébként Rákosi ugye részt vesz ezek szerint a tanácsköztársaságban. 45 után mennyire jelenik meg, hogy mondjuk a tanácsköztársaság tapasztalata az ő, hát mondjuk így, hogy munkásságában? Valószínűleg Rákosiról hát az a tudásunk, hogy a Samueli Kumbira különböző differenciában benne volt ez, hogy egymásnak a farkasa is voltak ezek. Ugye nyilván, amikor a Kumbira kivégezték 30-as éveknek a végén Moszkvában, onnan kezdve komilfó volt a magyarországi munkásforgalom számára is. Tehát akkor nem volt igazából egy finom ember. Jellemző, hogy amikor a Kumbira téret elnevezték Kumbira térnek, a Ludovika tér helyett, akkor tehát 2 évvel ezelőtt rehabilitálták a Szovjetunióban Kumbirát. Tehát azon, most nem Kumbirát, a Kumbirát. Itt a Rákosival való viszony, mondjuk egy személyes példát. Fiatal egyetemi tanársegéd voltam, amikor 60-as években, és elkeveredtem a Ék Sándor műtermébe. Alex Keir volt Ék Sándor, de volt a híres festménye Rákosi Mátyás a Salgótarjáni fronton. A büdös életben remélte a városban se járt életébe, de megfestették az ő hősi képét, ugye fiatal, göndör, fekete hajú egyénként, hogy vezényelt a csapatokat. Szóval ő, hát súlya nem volt neki biztos, de a szépen a Rákosi cserig, kicserélték, ugye, azért kicserélték, a korszak börtönében volt. Ez egy más, szerintem az egy az más. A következő forduló volt már. 40 már egy másik időszak Rákosi esetében. De nem ezt mondom, hát, hogy a kicserélés az a 20-as években történt. Mennyi hatott rá ez a 19-es emlék, ki tudja. Arra kaptuk vissza a zászlót. A zsigereiben volt a zászlóság valószínűleg. No, hát úgy látom, hogy azért vannak még olyan kérdések akkor, amit tisztába kell tennünk, és vannak olyan kérdések, amiket jó alaposan át kell néznünk itt a tanácsköztársággal kapcsolatban. Azért ez kemény dolog, ugye, mert azóta eltelt most már 102 év, és még mindig vannak tisztázandó kérdések. Nem tudom, hogy lehet-e jó munkát a történészeknek minden esetre. Köszönöm. Kedves nézőink, önök az Ez itt a kérdés, látták műsorunkat, visszanézhetik a mediaclick.hu-n és a YouTube-on. A Velencei Filmfesztiválon már bemutatkozott, és néhány napja már a magyar mozik is vetítik az Eltörölni Frankot című filmet, amely nem kisebb dologra vállalkozik, mint hogy le akar számolni a hamis Kádár nosztalgiával, az úgynevezett puha diktatúra mítoszával. Következő adásunkban a film rendezőjével, Fabricius Gáborral és 3 történész szakértővel a 80-as évek nyers orwelli világáról, a kommunista diktatúra igazi arcáról beszélgetünk. Munkatársaim nevében is köszönöm mai megtisztelő figyelmüket. Viszontlátásra!